megnézzük, hogy kell képet fölrakni. Néhány embernek ezzel problémája van. Úgyhogy itt vagyunk a frivolitás ablakba. Ilyen van, hogy bejegyzés, ha erre rákattintunk, akkor itt alul van rá mód, hogy képet tegyünk föl. Ez a saját gépből megnyit egy ablakot. Hát az enyémbe a kézi munkákra megy rá, mert innen szoktam föltölteni. Az utolsót mindig megjegyzi. Hát mindenki, gondolom, valahol a képek mappába tartja a képeit. A lényeg az, hogy kiválasztok egyet, megnyitás, ilyenkor feltölti, jó, ide majd írunk valamit később, a lényeg az, hogy megjelenik a kép, ide lehet írni, posztolni bármit, és akkor azt mondom, hogy küldés, és akkor már is bent van, tehát ennyi lenne összesen.